Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a szeretett személyetekkel, mit lehet róla tudni, hogy van, jön-e, számíthattok-e rá. Szóval, hogy általában véve, hogy mi van vele, ez a nagy kérdés jelenleg. Ezt nézzük meg, hogy mi van vele. Lássuk, akkor mit tudhatunk meg erről a szeretett személyről. Mi van vele most? Hogy ül ő? Mi a jelenlegi szituációja? Úgy tűnik nekem, hogy ő neki újabban nagyon sok vitája van. Hogy kivel, arra majd mindjárt rákérdezünk, hogy kivel van neki vitája. Lehet, hogy saját magával, lehet, hogy a gyerekével, amennyiben van gyereke, lehet, hogy egy teljesen új dolog miatt vannak neki vitái. Egy viszont egészen biztos, hogy az ő szíve hölgyéhez ő nagyon hűséges és kitart. Az is lehet, hogy azért vannak neki vitái, mert úgy gondolja, egy teljesen új szakasz szeretne indítani az ő szíve hölgyével, aki kitartó és hűséges vele kapcsolatban, és neki lehet, hogy ez egy teljesen ismeretlen volt ez a dolog eddig az életében, teljesen ismeretlen volt az, hogy ő hozzá valaki ennyire hűséges, hogy ő hozzá valaki ennyire kitartó, és ő neki az összes hülyeségét elviseli, és ez miatt lehetséges benne ez a vita és a belső probléma, és ez az, ami számára teljesen ismeretlen. De akkor lássuk, hogy mit jelent itt a bosszúság. Mit tudhatunk meg a bosszúságról? No, hát igen. Itt azért vannak olyan események és körülmények, itt a harmadik személy bejött ebbe a képbe, aki lehet jelenlegi társ, lehet szülő, lehet rokon, lehet ismerős, barát, akárki, de bármilyen külső körülmény, ami például ő benne ezt a vitás helyzetet újra és újra létrehozza, illetve ami miatt ő vesztesnek érezte, illetve érzi még mindig magát. De lehet, hogy pont ez az, amit az előbb mondtam, hogy az ő szeretett nőjének a kitartása, a hűsége, az elkötelezettsége irányába, ez kétséget ébresztett benne, hogy igaz-e az, hogy ő milyen lúzer, milyen vesztes típus, és pontosan ez mutathatja azt, hogy ő lehet, hogy kezdi elhinni, hogy nem véletlenül tart ki mellette ez a szeretett nő. Na és akkor most megkérdezzük a gyermeket, hogy erről mit tudhatunk meg. Mi az, amit a gyermekről megtudhatunk? Lehetséges, hogy ő, mint mondtam, egy új szakasz szeretne kezdeni ezzel a szeretett nővel, aki lehet férfi is, persze mindenki cserélje meg úgy magának, ahogyan az ő helyzetére vonatkozik. De hát lehet, hogy ő egy új szakaszt szeretne kezdeni, sőt, igazából hosszú távú és tartós szakaszt, de nem biztos benne, hogy ő erre képes, vagy hogy egyáltalán együtt képesek-e egy tartós kapcsolatra. Ez gyakran, mint félelem előjön benne, és gyakran
fél is ettől, sőt, bele is betegszik ebbe a félelmetes gondolatba, hogy mégsem működnek kettejük között, de akkor meg azzal vigasztalja magát, hogy akkor is ők jól érzik egymással magukat, és akkor majd lesz valahogy. Ez például lehetséges, hogy ez egy ilyen elengedési energia is, amit most érzékelek, tehát, hogy például, amikor azt szeretnénk, hogy nagyon szeretnénk egy másik személlyel mi egy hosszú távú kapcsolatot, és tengernyi félelem van bennünk, hogy lenne, hogy működne egyáltalán, és akkor egyszer csak eljutunk arra a pontra, itt a nagy félelmek közepette, hogy hát tulajdonképpen teljesen mindegy, mert ha csak együtt vagyunk, és együtt töltjük az időt, ameddig vagyunk, vagy ameddig ez számunkra megadatik, akkor az úgy is jó lesz. És ez a megengedés, és valahogy most ezt érzem ebből is, itt ezt az energiát, ezt a megengedő energiát, és akkor megnézzük itt a hűségre, mit tudhatunk meg. Mi ez a hűség? Ez a kitartó, mélységesen mély szerelem. Tehát, amit mondtam, hogy ő ez neki teljesen furcsa, teljesen ismeretlen, hogy valaki őt ilyen kitartóan és ilyen mélyen szeresse. Ez csak visszaigazolja, amit az elején érzékeltem, hogy az első lapokból, hogy ezt jelenti itt. Hát ő most egy ilyen érdekes állapotban van, nem is tudom, hogy ezt jónak, rossznak nevezzem-e. Szerintem ez egy nagyon jó állapot, hogyha ő egyrészt a megengedés állapotában van, másrészt pedig, hogy felismeri azt, hogy van számára ez a szerelmetes nő, aki neki is a szíve hölgye, és az is ilyen kitartó hűséggel és szerelemmel van iránta. Na de akkor megnézzük, hogy te lehetsz-e ez a számára kedves személy, úgyhogy lássuk, hogy mit gondol rólad ez a szerető, ez a szerelmetes férfiú, vagy nő. Az a lényeg, hogy ez a szeretett személy mit gondol a nézőről, mit gondol vele kapcsolatban, milyen gondolatai vannak vele kapcsolatban ennek a szeretett személynek. Azt gondolja, hogy az ő bizonytalansága az a másik felet azt nagyon is elszomorítja, nagyon is nehéz helyzetbe hozza, és talán túl sokat is vár a sorstól, amikor ő vele kapcsolatosan gondolkodik. Mármint mind a kettejükre igaz lehet ez a mondat, hogy túl sokat várnak a sorstól, amikor a másikra várakoznak. És akkor itt most kérnék szépen az özvegy férfire, hogy mit jelent. Mert nagyon sokat gondol rád, a nézőre, nagyon sokat gondol ez a szeretett személy, nagyon reméli, hogy az ő benne megfogalmazódó érzések azok nem hamis érzések, nem csak ilyen kitalációk, hanem valódi érzések, mert hogy titkon azért fél, benne van a félelem amiatt, hogy ő nem jól látja, nem jól érzi. Mégsem igaz ez az, hogy őt ilyen hosszú távon is valaki szeresse, és ebből a nagyfokú önbizalom hiányt érzékelem most. És a szomorúságra is kérnék szépen.
Hát igen. És lehet, hogy itt például arra is gondol, hogy a szomorúságot a vállás, már úgy értem az, hogy esetleg ha volt már köztetek kapcsolata és jelenleg nincsen, akkor annak a elválásnak a szomorúságát jelöli itt, de az is lehetséges, ha valakinek van elkötelezett kapcsolata, neki vagy neked, akkor emiatt, tehát hogyha belegondoltok, bármelyik őtök is, akkor emiatt lehet ez a nagy szomorúság, hogy az hogyan lesz, és azt hogy lehet megvalósítani, és erre vonatkozik tulajdonképpen ez az ő félelme, és az ő aggodalma. És a bizonytalanságra is kérdeznék itt a bíróra még. Igen, sokat gondolkodik azon, hogy új kezdetet szeretne. Ez a bizonytalanság erre vonatkozik, hogy most belevágjon-e újra veled, emelje magasabb szintre veled a kapcsolatot, vagy mit csináljon. És a szerencsére is kérnék szépen. Ugyanakkor pedig azt hiszem, hogy ő tudja, azt gondolja, hogy a veled való lelki közösség az neki egy nagyon nagy égi ajándék, hogy azt a sors és az égiek hozták az ő életébe, vagy adták ő neki, és ez pozitívan és súlyosan nyom alatban, amikor itt ezen dilemmázik, hogy veled mit csináljon, hogy kezdődjön-e új szakasz, emeljétek-e egy új szintre a kapcsolatotokat, vagy ne, mert itt határozottan az látszik, hogy ő tisztában van vele, hogy mindaz, amit tőled kap, lelkileg leginkább, és nem az anyagiakra gondolok itt, mert ezt itt nyomatékosítónak, illetve igen, tehát nyomatékosítónak érzem. Tehát mindaz, amit lelkileg tőled kap, az összhangban van az égieknek az akaratával, és hogy azért van köztetek most így ez a helyzet. Jó, hát akkor megnézzük azt, hogy mi a helyzet érzelmek terén, mit tudhatunk meg az ő érzelmeiről, és most ránéztem a képre, és látom, hogy nem annyira jó ez a háttér, úgyhogy kérlek, írhatjátok, hogy szerintetek ez jó-e vagy sem, de én úgy látom, hogy ez nem annyira adja vissza a lapokat, de akkor majd ki fogom cserélni, csak ezt most nekem amúgy meg nagyon tetszik ez a kis tojásos terítőm. És nagyon régen volt már fent, ugye húsvét az ritkán van, és szerettem volna, hogy ez elő legyen, de nem jó ehhez a lapokhoz, úgyhogy most elnézést. Ez csak ilyen önös volt, és nem próbáltam le előre, hogy fog kinézni. Csak örültem, hogy elővehetem ezt a kis terítőmet. Na, bocsánat. És akkor megnézzük azt, hogy mit érez ez a szeretett személy a néző iránt, milyen érzései vannak vele kapcsolatban, mit érez a néző iránt ez a szeretett személy. Erre vagyunk kíváncsiak most, hogy milyen érzések vannak benne a nézővel kapcsolatban. Fél a rengeteg akadálytól, nagyon-nagyon fél, hogy milyen sok nehézség van a ti kettőtök kapcsolata útjában, tehát milyen sok nehézség áll az utatokban, milyen sok nehézséggel kell megküzdeni, és ez a félelem, ez tényleg ilyen
roncsá teszi. Most az jön, hogy nem csak egyszerűen beteggé, hanem hogy mivel állandóan ezen kattog az agya, ebbe is szinte beledilizik már, hogy ezt hogy küzdje le, hogy mit csináljon vele, hogy hogyan tudná ezt megélni, ezt ilyen nagyon erősen érzékelem. Ugyanakkor pedig azt láthatjuk, hogy ő állandóan arra figyel, kitartóan és hűségesen itt a hűséglapjával, hogy ami már köztetek volt kapcsolódás, az milyen jó volt, ha nem volt még köztetek úgymond kapcsolódás, akkor amit érez, amit ő belül megél, az alapján ő úgy érzi, hogy egy kincs vagy az ő életében, és erre fókuszál, miközben mondom, hatalmas félelmek és problémákat él meg azokkal a nehézségekkel, amit ő úgy lát, hogy akadályozza a ti kapcsolatotokat. Na de akkor megkérdezzük, hogy mi ez a nehézség, úgyhogy az ellenségre kérnék szépen kiegészítőket, információt, hogy milyen nehézségeket gondol ő. Hát a szerelemnek van az útjában, igen, micsoda? Igen, tehát ez így most csak azt írják le a lapuk, amit az előbb mondtam, hogy ő rengeteget gondolkodik azon, hogy ennek a köztetek lévő kapcsolatnak, amilyen hirtelen jött, ahogy berobbant az életetekbe, ez a mélységesen mély érzelem, ez lehetséges, hogy téged elszomorított, vagy szomorúságot is hozott, de elképesztően nagy szenvedélyt is. Vagy mélységesen mély szomorúságot is okoz, ez például a számodra, hogy ennyi akadály és ennyi nehézség van ennek a csodás érzésnek az útjában. És akkor itt most a betegségre is kérnék szépen. Azt látom, hogy az ő hitrendszere, az ő komfortzónája, az ő megszokott világa, az nagyon eltérhet attól, amit ő jelenleg el tud képzelni, ami őt eltávolítja attól, hogy veled egy új szakaszt indítson. Tehát a jelenlegi életvitele az nagyon más, mint amit veled el tudna képzelni. És talán ezt ő átlátja, amikor így magába mélyed, amikor így elcsöndesedik. Ez a remete üzemmódot fejezi ki a számomra a legtöbbször, azon felül ugye, hogy magányosnak is érzi magát, de hát az is a remete üzemmódnak az egyik alkotóleme, hogy magányos, hát nem lehet remetéskedni úgy, hogy közben társaságban vagyunk. Tehát amikor ő ebben a remete üzemmódban van, és befelé figyel, akkor tulajdonképpen megállapítja, hogy óriási a szakadék a kettőtök világa között, az, ahogyan ő él, és az, ahogyan veled lehetne, vagy a ti következő szakaszotok lehetne, amit itt a gyermek mutat, és ez az A verzió, és most jött egy másik, a B verzió, hogy amikor például ez így gondolkodik, vagy így magában merül, ahol neki családja van, akkor a B verzióban, akkor azt látja, hogy aközött van őrült nagy szakadék, hogy az ő jelenlegi családja, esetleg a gyerekei, és hogyha veled kezdene egy új szakaszt, vagy egy veled való élet között milyen nagyon nagy lenne a különbség, és hogy például az ő gyerekei ezt hogyan fogadnák, és őszintén szólva, ahhoz képest, hogy amilyen lapok eddig voltak, mármint az elmúlt hetekben, hónapokban,
Hát ez egy nagyon nagy változás most. Én azt érzékelem, hogy ő egyáltalán ilyeneken gondolkodik. De akkor megkérdezzük, hogy mit jelent itt a hűség, mit tudhatunk meg róla bővebbet, mert úgy érzem, hogy ez ezzel van összefüggésben. Igen, ezt érzékeltem. Nagy változás történt, illetve már még mindig talán folyamatban van benne, azzal összefüggésben, hogy az a személy, aki eddig nagy hatással volt rá az életére, aki mm, úgymond irányítgatta őt, hogy hogyan élje meg az életét, az a személy azt olyan, mintha kezdené maga mögött hagyni, vagy azzal kapcsolatosan megváltozna az ő hozzáállása. Tehát már nem fogad el minden egyes szót tőle igaznak, hanem már olyan, mintha már a szavai mögé látna. Már mintha látná az indokát annak, hogy miért mondja ezt, miért tesz azt. Például most az jutott eszembe, vajon nem tudom miért, hogy amikor egy narcisztikustól az ember próbál megszabadulni, addig esélye sincsen, szerintem, a megszabadulásnak, ameddig ő nem látja tisztán azt a szemét, hogy mit csinál, miért mond, és mit tesz, és a valódi elhagyásra ott van esélye, amikor már szinte gyűlöli vagy undorodik, bocsánat, ezt nem szokták így mondani, de az az érzés ad majd neki elég erőt ahhoz, ez az iszonyat, inkább így mondom, hogy képes legyen azt a köteléket, amit egy narcisztikus például ki tud alakítani egy másik személlyel, tehát akkor tudja otthagyni, hogyha már olyan nagy benne az iszonyat, hogy az már erősebb, mint ez az ő neki a vonzása is. Itt most nem véletlenül mondom el, mert itt azt érzékelem, hogy ez a személy, aki rá ilyen hatással volt, és akihez ilyen nagy átalakulásra van szükség, az erősen hajlamos lehet erre a tulajdonságra, amiről most az előbb beszéltem, és ez egy nagyon fontos lépcsőfoka például a leválásnak az ilyen szeméről, hogy kezdje tisztán látni, hogy amit mond, annak mindig van mögötte valami más is. És ezt nagyon sokszor rávetíti, hogy ő neki vannak hátsó szándékai, és ezt kommunikálja mások felé is, hogy neki vannak hátsó szándékai, miközben maga az a személy szokta elkövetni ezt. És most itt ezt érzékelem, hogy olyan, mintha egy ilyen folyamatot látnék ezekből a lapokból, vagy igen, miközben ezt érzékelem, hogy ez megy végbe benne, ez a tisztánlátás folyamata, amihez a te irántad érzett érzései adják meg az alapot. És azt tapasztaltam, hogy például akinek ez fontos életfeladata, hogy egy ilyen kapcsolatot otthagyjon és felismerje, oda küldenek egy ilyen segítőt, egy olyan mély érzelmű embert, vagy egy olyan embert, aki az ő mély érzelmeit képes megmozgatni, és képes neki ilyen módon plusz energiát adni arra, hogy ezt, amit az előbb itt leírtam, folyamatot, azt ő meg tudja tenni, hogy legyen hozzá elég ereje. És itt most ezt érzem mindenképpen, hogy akik nézitek, közületek most nagyon sokan ebben a cipőben járhatok. Ja, és ehhez nagyon sok erőt kívánok mindenkinek, mert ez egy nagyon nehéz folyamat, de utána megszabadulni például egy ilyen személytől, az egy újjászületés. Ezt komolyan mondom, az egy hatalmas élmény. Na de megnézzük, hogyha
ugye nem mindenkire igaz ez, de akkor megnézzük, hogy egyébként ez a szeretett személy ő hogyan fog a következő néhány napban, egy hétben, hogyan fog viszonyulni a nézőhöz, mit fog tenni. Lássuk, hogy akkor ez a szeretett személy hogyan fog a nézőhöz viszonyulni a következő néhány napban. Hát elképzelhető, hogy az ő vágyai annak arányában fognak nőni, ahogy hátrahagyja a félelmeit. Minél inkább képes hátrahagyni a benne lévő félelmeket, annál inkább erősödik benne a vágy. Viszont itt megint megjelent a remete üzemmódot jelölő lap, ami számomra csak a remete üzemmód, tehát van ennek más jelentése is, de ezekben az olvasásokban én mindig ezt érzékelem, hogy ezt a nagyon is mélyen elgondolkodó személyt jelöli, aki nem csak úgy ül, aztán néz ki a fejéből, hanem sok mindent mérlegel, sok mindent tudni akar. Tehát azért mondom, hogy ez ilyen bölcsességgel megtöltött lap, és miközben mérlegeli az életét, közben azért mély szomorúságot is érez. De azt hiszem, hogy ez a legtöbb esetben természetes. Tehát amikor egy megszokott élethelyzetet hátrahagyunk, még akkor is, hogyha egyébként nagyon boldogok vagyunk, akkor is némi szomorúsággal jár. Lásd, amikor esküvőn a szülők és sírálnak, örülnek, hogy a gyermekeik azok boldogok, és mégis szomorúak. Tehát ez ilyenfajta szomorúságot is érzékelek itt most, hogy ő úgymond elsiratja azt a lehetőséget, ami már elmúlt, ami lehet, hogy több volt, mint amit ő ki tudott belőle aknázni, és amikor erre gondol, akkor viszont azokat a mélységes vágyait, ami benne vannak, azt éppen háttérbe szorítja. Akkor a vágyra, ezt kérnék szépen, hogy mi az, amire vágyik? Hát rád. És itt végre kijött, hogy te vagy az, aki az elején, az első kérdésben is, és itt a végén is kijött, hogy te vagy az, akire vágyik, és akivel kapcsolatban ezt az ő hűségét is meg szeretném mutatni, mert ugye az első kérdésnél kijött az, hogy te nagyon hűségesen és kitartóan ott állsz, akkor is, amikor ő már rég nem várja, és itt most úgy látom, hogy benne is ez a visszaadom. Én is beleállok ebbe, hogy visszaadom neked ezt a hűséget, ezt a kitartást, amit te tanúsítottál eddig felém. És akkor a féltékenységre is kérnék szépen, hogy az mit jelent itten. Itt bizony azt jelenti, hogy azokat a félelmeit, hogy ami egy közös út, egy közös élettel kapcsolatban benne felmerült, azt hátrahagyja, vagy pedig azokat a korábbi párkapcsolataiból szerzett tapasztalatait, ami közös élettel vagy párkapcsolattal összefüggésben ő megtapasztalt, ezeket akarja ő most hátrahagyni, ezeket a félelmeket, mindet, és szeretné megélni azt a hűséges és kitartó érzést, ami a vágyaiban benne van, és akkor még a szomorúságra is kérek. Hát igen, lehetséges, hogy itt, mint ahogy mondtam, valahogy pont megint azt érzékelem, amit példaként hoztam, hogy vannak olyan események, amelyek
felszabadítóak, örömteliek, és ugyanakkor magukban hordozzák azokat a fájdalmas pillanatokat, amit hát az elvesztés okoz, és itt olyan, mintha itt egy ígérettel, egy családdal, tehát egy korábbi élettel kapcsolatos vágyak és reményeknek a hátrahagyásáról lenne szó, amit úgymond el kell siratni, amit fel kell dolgozni, és itt mindenkinek javaslom, hogy egy új kapcsolat előtt mindenképpen ezt valahogyan nagyjából tegye meg, mert amíg ezt nem csinálja meg, addig a következő kapcsolat sem tud jobb lenni. Tehát itt most úgy érzem, hogy ő lehet, hogy még ott van, például abban a kapcsolatban, vagy ott van, de ő most megkezdte már ezt a gyászmunkát, ezt a feldolgozást, ezt az elsiratást, miközben ott van a mérhetetlen szerelem és az elköteleződés iránti vágy benne irántad. Hú, de szép volt ez, most nagyon-nagyon rég volt ilyen szép kirakás, amikor ennyi szép érzés volt benne. Remélem, hogy sok mindenkivel rezonált. Ha a sajátodra vagy kíváncsi, hogy ez most tényleg a tiéd-e, akkor nyugodtan keres a lenti leírásban található elérhetőségen, és megnézzük, hogy akkor ez most tényleg rád vonatkozik-e, vagy mennyi kiegészítéssel vonatkozik-e rád. Ha a narcisztikus rész vonatkozik rád, ott abban az esetben is nyugodtan keressél, írd meg, hogy konkrétan arról mi lenne szó, mert akkor az első alkalom azt ingyenesen segítek, vagy ingyenesen mondom el, hogy mi az, amiből biztosan lehet tudni azt, hogy az egy olyan kapcsolat, és hogyan lehet attól megszabadulni, úgymond. Tehát ott az teljesen ingyen van. És a többi esetben is, hogyha úgy gondoljátok, akkor szívesen nyújtok segítséget, mindent ott a leírásban megtaláltok. Köszönöm szépen, hogy itt vagytok és megnézitek. Kérlek, írjátok meg, hogy most ez így mennyire volt a tietek, mennyi volt belőle, mi az, ami olyan volt, mintha, és mi az, ami nem volt olyan, mintha. Köszönöm a lájkokat, a feliratkozást, és egyébként pedig kellemes ünnepet kívánok, sok locsolót mindenkinek, és minden jót kívánok. Sziasztok!